következő mesét Balázs Dániel küldi neked a KNTH Gyógyvarázs Mesedoktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél előbb! Piros malac. Egyszer volt, hol nem volt. Volt az egyik faluban egy olyan asszony, akinek sohasem volt gyereke. Egyszer aztán elszólta magát az asszony, hkogy nem bánná már, ha a jóisten egy kutyakölyköt adna neki. Azt is felnevelné, csak legyen, akiben örömet eljék. Telt múlt az idő, egyszer csak született neki egy gyereke, de az nem gyerek volt, hanem egy kis malac. Akkor jutott az eszébe az asszonynak, hogy ő egyszer elszólta magát, de hát mit csináljon, ha már megvan, csak fel kell nevelnie. Összeültek az asszonyok, ahogy szoktak beszélgetni. A piros malac mindig ott ült az anyja mellett, mindig ott kuncogott. Hallja-e, komám asszony, ez a kis malac azért visírt, mert menne az iskolába a többi gyermek után. Hát ne üzzenek már én belőlem csúfságot, mondta a piros malac anyja. Nagyon szégyelte, hogy neki csak egy ilyen gyereke van, no de a többi asszony addig beszélt neki, amíg csak elküldte a piros malacot az iskolába. Ott megvisított a tanító úrra. A tanító, hogy elhallgattassa, odalökött neki egy könyvet. Mindjárt elhallgatott a piros malac. A kis orra járt betűről betűre, tanult olvasni. Egyszer csak a gyerekek elindultak, hogy mennek földi epret szedni. A kis malac is menni akart, de az anyja nem akarta elengedni. Hanem a szomszédasszonyok addig beszéltek, hogy csak elengedte. A többi gyermek kosarat vitt, a kis malacnak is kellett. A kis orrára tették, s azzal elindultak. A szomszédban volt egy kisfiú, éppen annyi idős volt, mint a piros malac. Az anyja a lelkére kötötte, hogy nagyon vigyázzon a kismalacra. A kismalac elmaradt a többitől, levetette a malacbőrt, hát mikor levetette, hetet hét országon olyan szép teremtés nem volt, mint sem Dunán, sem Tiszán túl. Hamar teleszette a kosarát, aztán újra felvette a malacbőrt, s ment a többi után. A szomszéd fiú ezt mind látta, de egy szót sem szólt. A szülők már sokallották, hogy a gyermekek oda vannak, kiállottak az útra. Nézzétek csak, piros malac is hoz földi epret, kiszedte tele a kosarát. A piros malac, mondta a fiú, de egy árva szót sem szólt arról, hogy ő mit látott. Mikor kikerültek az iskolából, eljártak a fiúk a lányokhoz estézni. A fiú elment a piros malacékhoz. Az apja meg az anyja csak nézték, s sopánkodtak, hogy vajon mit akarhat ez a szegény fiú ettől az oktalan állattól. De a fiú nem tágított, csak is odajárt. Egyszer eljött az ideje, hogy a legény megházasodjon. Kit veszel el, fiam? A szomszédban lakó piros malacot. Ne hozz szégyent a fejünkre, fiam. Lásd, tisztességben megvénültünk, most akarsz hírbe hozni bennünket? De a fiú kötötte magát, hogy ő csak is a piros malacot veszi el. Összeszedte a komáit, elmentek kérőbe. Azt mondja az apja, mikor odaértek, az én fiam soha meg nem házasodik, ha a piros malacot hozzá nem adják. Jegyben jártak aztán addig, ameddig. A lakodalomban ott volt az egész falu, de még a szomszéd falu is. Ha eddig nem láttak csodát, hát lássanak most. Mikor megvacsoráltak, a fiatalok elmentek a padrásra, mert akkoriban ez volt a szokás. A vőlegény az anyjának elmondott mindent, azt is megmondta, mikor ő lelöki a malacbőrt, az anyja égesse el. Bandaszónál mentek fel, avval jöttek le. Volt bánat, amilyen volt, de lett olyan öröm, hogy ki se lehetett mondani. Mindenkinek tetszett, mindenki csodálkozott, mert még senki se látott olyan szép menyasszonyt, mint amilyen a piros malacból lett. Eddig volt, mese volt, tarka kocánk sose volt.